Le thème de cette retraite étant « Qui es-tu, Jésus-Christ ?» Nous allons essayer de le découvrir dans cette contemplation. Ennek a lelki gyakorlatnak a témája, hogy ki vagy te Jézus Krisztus, és ennek a szemlélésébe fogunk belépni ezen a lelki gyakorlaton. Saint Ignace parle au début de toute méditation de ce qu'on appelle la composition de Dieu. Szent Ignác a lelki gyakorlatai elején arról beszél, amit úgy nevezünk, hogy a hely összetétele, kompozíciója. C'est-à-dire le contexte historique, géographique de la scène qu'on va méditer. Tehát annak a jelenetnek a történelmi, helyi körülményei, amelyet most szemlélni fogunk. La Palestine comprend trois régions, la Judée, la Samarie et la Galilée. Palesztina három területből áll, Judea, Szamária és Galilea. La Judée, c'est des montagnes. Judea hegyes vidék, Et c'est en Judée qu'il y a Jérusalem sur une des montagnes, le mont Sion. és Judeában állt a nagy hegy, Sion hegye, ahol Jeruzsálem is épült. Puis la Samarie, plutôt une plaine. Szamária inkább síkság, Et puis la Galilée est très fleurie, des collines. Galilea pedig dombos, virágos vidék. Ce qui nous intéresse aujourd'hui, c'est la Samarie. Ma Szamária érdekel különösen is minket. La Samarie qui faisait partie d'Israël, Szamária Izrael része volt, s'en est détachée par son culte aux idoles. de nem szakadt el a bálványimádástól. Elle a été considérée par les Juifs comme hérétique. Ezért a zsidók eretnekeknek bélyegezték őket. Dans plus d'un épisode dans l'Évangile, nous avons ce sentiment que les Samaritains, ce sont des exclus. És a Szentírás több részéből is úgy tapasztalhatjuk, hogy a szamáriaiak olyan kirekesztett emberek voltak. Rejetés, méprisés. Elutasított és lenézett emberek. Et Jésus est en Judée. Jézus Judeában volt. Et il va passer par la Samarie És Szamárián haladt keresztül. pour aller sans doute en Galilée. Valószínűleg, hogy Galileába érkezzen. Mais je pense que son intention n'est pas simplement de traverser la Samarie. De úgy gondolom, hogy a szándéka nem pusztán az volt, hogy keresztül menjen Szamárián, Mais il y a quelqu'un qu'il veut rencontrer là-bas. hanem ott valakivel találkozni akart. Et je pense que ce voyage qu'il a fait était tout entier tendu vers cette personne à rencontrer. És úgy gondolom, hogy az egész utazása erre a személyre irányult, akivel találkoznia kellett. Qui est cette personne? Une femme de Samarie. Ki ez a személy? A szamáriai asszony. Et je m'imagine Jésus descendant des montagnes, traversant les vallées, Elképzelem Jézust, ahogy lejött a hegyekből, ment keresztül ide dombokon, pendant des heures de marche, órákon keresztül gyalogolt, sous le soleil, a tűző napon. tout entier tendu vers cette personne qu'il veut voir, cette Samaritaine. Azért, hogy haladjon afelé a személy felé, akivel találkozni akart, a szamáriai asszony felé. Et il arrive au puits de Jacob, És elérkezik Jákob kútjához. un puits profond Nagyon mély kút, que j'ai eu l'occasion de voir. amelyet lehetőségem volt meg is nézni. Et je me suis assis justement sur la même margelle du puits sur laquelle Jésus s'était assis autrefois. És le is ültem oda a kút kávájára, ahova hajdan Jézus is leülhetett. J'en étais profondément ému. Mélységesen megindított ez a helyzet. La même pierre sur laquelle Jésus s'est installé, Ugyanazon a kövön, amelyre Jézus is leült, je me suis moi-même assis. én magam is oda telepettem. Jésus est là, assis sur le bord du puits. Jézus ott van, ül a kút káváján, Et il attend. és vár. Il attend qui, cette femme? Kit vár? Ezt a nőt.
il attend. C'est-à-dire que, comme il a attendu cette femme, il m'attend moi aussi. Vár. És ez azt jelenti, hogy ahogy ezt a nőt várta, úgy vár engem is. Avant que nous venions à lui, c'est lui qui vient à nous. Mielőtt mi mennénk hozzá, ő már jön felénk. La démarche de l'incarnation se prolonge tout au long de l'histoire. A megtestesülés lényege az egész történelmen keresztül vonul. Ce Dieu qui descend, Isten jön közénk, ce Dieu qui se fait proche, Isten jön közel hozzánk, ce Dieu avec nous, Isten a velünk élő Isten. ce Dieu, comme dit l'Ancien Testament, qui prend sa joie d'être parmi les enfants des hommes. Isten, akiről az Ószövetség azt mondja, hogy örül, hogy az emberek gyermekei között van. Comment Dieu, qui est autosuffisant, Hogy lehet, hogy Isten, aki önmagának elég, riche, et gazdag, comment se fait-il qu'il vienne à nous, et que nous l'intéressons? hogy lehet az, hogy közénk jön, és mi pedig érdekeljük őt? Ça, c'est le mystère de l'amour. Ez a szeretet titka. Aimer, c'est désirer. Szeretni az vágyódni. Dieu désire l'homme. Az Isten vágyódik az emberre. Dieu me désire. Isten vágyódik rám. Autrefois, il y avait un film qui s'appelait Dieu a besoin des hommes. Volt egy film, aminek az volt a címe, hogy Istennek szüksége van az emberekre. Vous allez me dire, pourquoi a-t-il besoin des hommes? Mondhatjátok, hát ugyan miért van szüksége az emberekre? Il est tout puissant, Hiszen mindenható, il est autosuffisant. hiszen önmagának elég. Il a besoin des hommes, pourquoi? Miért van szüksége az emberekre? Le Dieu grec, le Dieu païen n'a pas besoin des hommes. A görög isteneknek, a pogány isteneknek nincs szükségük az emberre. Il a tout, il est parfait. Mindenem megvan, ő minden, és ő tökéletes. Mais le Dieu chrétien se situe exactement à l'opposé du Dieu grec et païen. De a keresztény isten pont az ellentéte a pogány vagy a görög istennek. Dieu est amour. Isten a szeretet. Et s'il est amour, il se fait dépendant de l'objet qu'il aime. És ha szeretet, akkor függőségbe kerül a szeretetének a tárgyától. Vous allez me dire, Dieu est dépendant de moi? Az Isten függ tőlem, kérdezhetitek. Le Dieu chrétien, oui. Igen, a keresztény Isten igen. Dépendant de moi, ça veut dire que il a besoin de moi. Függ tőlem az azt jelenti, hogy szüksége van rám. Vous allez me dire, il a besoin de moi pour achever le monde, travailler, achever la création. Mondhatjátok, hogy szüksége van rám azért, hogy befejezzük a világot, hogy együttműködjek vele? Non, il n'a pas simplement besoin de mon action Nem csak a tetteimre van szüksége, ou de mon travail. vagy a munkámra, Il a besoin de moi. hanem rám van szüksége. Moi. Rám. C'est-à-dire que, vous savez, il y a dans la vie spirituelle deux directions. Ez azt jelenti, hogy a szellemi életben két irányultság van, két irány van. L'action A tettek, a cselekvés et la contemplation. és a szemlélődés. Dans l'action, on a l'impression de faire quelque chose. A tettek során úgy érezzük, hogy na most csináltunk valamit. Dans la contemplation, apparemment, on ne fait rien. A szemlélődés során úgy tűnik, mintha semmit sem csinálnánk. Et Dieu est très heureux lorsque nous travaillons pour lui. Isten nagyon boldog, hogyha ő érte munkálkodunk. Mais d'une certaine manière, il est encore plus heureux lorsque nous restons avec lui. De valamilyen módon még boldogabb, hogyha vele vagyunk. Chaque soir, avant de me coucher, Minden este mielőtt lefeküdnék, j'ai l'habitude de faire une petite visite au Saint-Sacrement. egy kis látogatást teszek az oltári szentség előtt. J'ouvre la porte, je vois la petite lampe rouge qui clignote. Kinyitom az ajtót, látom a kis villogó piros lámpát, Et je me mets à genoux, letérdelek, je le regarde, nézem őt,
Je dis bonsoir, Azt mondom neki, jó estét, ça va? rendben van minden? Tu as passé une bonne journée? Jó napod volt? Moi aussi. Mert nekem is. Je suis crevé, je suis épuisé. Teljesen kidöglöttem, nagyon fáradt vagyok. Mais je viens simplement te dire bonne nuit, bonsoir. Csak egyszerűen eljöttem, hogy azt mondjam neked, hogy jó estét, jó éjszakát. Vous allez me dire, ça change quelque chose? Kérdezhetitek, hogy na és ez változtat valami? Ça lui fait plaisir? Ez jól esik neki? Énormément. Igen, nagyon. Oui. Il m'attendait. Mert várt rám. Il m'attendait. Várt rám. Je vois notre chapelle du Caire où très rarement quelqu'un va prier. Ott van Kairóban a kápolnánk, ahol nagyon ritkán jön be valaki imádkozni. Et quand je viens, És amikor én bemegyek, je me dis enfin, akkor azt mondja, na végre, enfin. végre. J'étais seul. Egyedül voltam. Vous allez me dire, c'est de l'imagination tout ça. Mondhatjátok, hogy hát ez csak ilyen képzelgés. Non. Nem. Quand j'arrive, il est déjà là et il m'attend. Amikor oda megyek, akkor ő már ott van és vár rám. Il a besoin de moi, il a besoin de mon amour. Szüksége van rám, szüksége van a szeretetemre. Il y a un cantique en français qui dit mendiant d'amour, mendiant d'amour. Van egy francia chanson, amelyik a szerelem koldusa címmel megy. Et lorsqu'il dit à la Samaritaine, femme, donne-moi à boire, És amikor azt mondja a Szamaria asszonynak, hogy asszony, adj innom, là encore il demande, akkor is kér, il tend la main. kinyújtja a kezét. Donne-moi à boire, c'est-à-dire donne-moi ton cœur, donne-moi ton amour. Adj innom, ez azt jelenti, hogy add nekem a szívedet, add nekem a szeretetedet. Dieu a soif de l'homme. Isten szomjazik az emberre. Il a voulu avoir soif de l'homme. Ő akarta, hogy szomjazzon az ember. Nous sommes comme une blessure au cœur de Dieu. Olyanok vagyunk, mint a seb az Isten szívén. Nous sommes comme un vide au cœur de Dieu. Mint valami űr az Istenben. D'une certaine manière, lorsqu'il nous a créés, il s'est vidé d'une part de lui-même pour nous la donner. Amikor megteremtett minket, akkor önmagában teremtett egy kis űrt azzal, hogy minket megteremtett önmagából. Et cette part de lui-même crée en lui un creux, un vide. Ez, hogy az önmaga részét így kihelyezte, az ő benne űrt teremtett. Une absence Hiányt, que seul je puis combler. amit egyedül én tölthetek be. C'est incroyable. Ez hihetetlen. Le Dieu chrétien est incroyable. A keresztény Isten hihetetlen. C'est le Dieu d'amour. Ő a szeretet Istene. Dieu se fait plus bas que la créature. Isten a teremtménye alá helyezi magát, Il se fait mendiant. és koldussá válik. Lui qui est le riche par excellence, il se fait pauvre. Ő, aki a tökéletes gazdagság szegényé teszi magát. Ça, c'est le mystère chrétien. Ez a keresztény misztérium. C'est pas Dieu, le Tout-Puissant, Nem Isten, a mindenható, le Créateur du ciel et de la terre. a mennek és földnek teremtője. D'une certaine manière, le christianisme nous présente un autre Dieu. Valamiképpen a kereszténység másfajta Istent mutat nekünk. Exactement à l'opposé de l'ancien. Pont az ellentétét a régi felfogásnak. Et il me dit, j'ai soif de toi, És azt mondja, hogy szomjazom rád, donne-moi à boire. adj innom. J'ai un livre en français qui s'appelle L'amour fou de Dieu. Van egy könyvem franciául, amelynek az a címe, hogy Isten őrült szeretete. Dans lequel je raconte comment un jour j'ai découvert ce que je viens de vous dire. És abban leírom, hogy hogyan jutottam el arra, amit most megosztottam veletek. J'ai découvert que Dieu est amoureux, fou de moi. Rájöttem, hogy Isten halálosan szerelmes belém. Amoureux comme on aime une jolie fille. Szerelmes úgy, ahogy egy fiatal lányba lehet valaki szerelmes. Et c'est pour ça que dans la Bible, au cœur de la Bible, il y a le mystère de l'alliance.
És ezért áll a Biblia szívében, középpontjában a szövetség. La relation de Dieu à l'homme est exprimée en termes d'amour. Isten kapcsolata az emberrel a szeretet szóval van kifejezve. D'amoureux. Szerelmes kapcsolat. Pas simplement de créateur et créature, Nem csak teremtő és teremtmény, mais l'amour suppose égalité. hanem a szeretet egyenlőséget feltételez. Et Dieu a voulu se faire l'égal de l'homme, És Isten egyenlővé akarta tenni magát az emberrel. se mettre à son niveau. Az ő szintjére akarta helyezni magát. Et l'amour suppose aussi autre chose. A szeretet mást is feltételez. C'est que dans l'amour, l'autre devient unique au monde. Az, hogy a szeretetben a másik egyetlenné válik a világon. Unique au monde. A világon egyetlenné. Et ce jour-là, j'ai découvert que pour Jésus, j'étais unique au monde. És akkor megértettem, hogy Jézus számára én vagyok az egyetlen a világon. Comme dans l'amour, cette fille devient unique au monde. Ahogy a szerelemben az a lány egyetlenné válik számomra a világon. Oh, il y a beaucoup de jolies filles. Persze, nagyon sok szép lány van. Beaucoup trop d'ailleurs. Kicsit túl sok is. Mais je te choisis. De én téged választottalak. Pourquoi toi? Miért téged? Comme ça. Csak úgy. C'est l'amour. Ez a szerelem. Et ce jour-là, j'ai compris que Dieu m'a choisi, És akkor megértettem, hogy az Isten engem választott. m'a élu. Kiválasztott. Il y a un mot latin pour dire amour, Van latinul egy szó arra, hogy kifejezik azt, hogy szeretet, diligere. a diligere. Diligere signifie deux choses. A diligere két dolgot jelent. Signifie aimer, Szeretni signifie choisir. és választani. L'idée d'élection, Benne van a kiválasztás gondolata, de choix. a választás. Dans cette humanité si riche, si multiforme, Ebben a hatalmas, és gazdag és sokféle emberiségben je te choisis toi. téged választalak. Et c'est ce qui fait que le mystère de l'amour est sacré. Ezért olyan szent dolog a szeretet misztériuma. On commence à vivre à partir du moment où on se sent aimé. Attól kezdünk el élni, hogy szeretve érezzük magunkat. L'homme ne vit pas seulement de pain, Az ember nem csak kenyérrel él, il vit d'amour, hanem a szeretetből is. mais d'un amour spécial, préférentiel. Méghozzá nagyon speciális, kiválasztó szeretetből. Exactement du même type d'amour qu'une maman aime son petit enfant. Pontosan olyan szeretetről van szó, ahogy az édesanyja szereti a kisgyermekét. C'est pas un enfant, Az nem csak egy gyerek, c'est mon enfant, hanem az én gyermekem. c'est lui, Ő az. c'est Tony. Ő a Tony. Et j'ai compris ce jour-là És akkor megértettem, combien j'étais précieux aux yeux de Dieu. hogy mennyire drága vagyok az ő szemében. Et ça a transformé ma vie. És ez átalakította az életemet. Mais je reviens à la Samaritaine. Visszatérek a szamáriai asszonyra. Jésus est là au bord du puits, transpirant, Jézus ott van a kút szélén, izzad, fatigué. fáradt. Enfin, la femme arrive. Na végre érkezik az asszony. Et la voit venir, Látja, hogy érkezik. ça, Így. avec sa cruche sur la tête, Fején a korsó, il la regarde. ránéz. Et la femme, dès qu'elle approche, elle met son voile sur le visage. Az asszony, amint közel ér, az arca elé fordítja a fátylát. Et elle arrive, fait semblant de ne pas le voir. Odaér, és úgy tesz, mintha nem venné észre. En Orient, une femme ne dit pas bonjour à un homme, ni le contraire. Keleten egy asszony nem köszön egy férfinak, de fordítva sem. Au moins, autrefois. Legalábbis hajdanán. Et elle est là, et Jésus lui dit, femme, donne-moi à boire.
De Jézus megszólítja, és azt mondja, hogy asszony, adj innom. Un homme parle. Egy férfi szólít meg, Et on est seul à seul en plein désert. és kettesben vagyunk itt a nagy sivatag közepén. Il n'est pas ça. Na hát azt nem is érti. És nem csak, hogy nőről van szó, Mais une samaritaine, de ráadásul szamáriairól. c'est-à-dire une hérétique. Tehát eretnek. Non seulement une femme est une hérétique, És nem csak, hogy nő és eretnek, mais une pécheresse. de ráadásul bűnös asszony, Il y a eu 5 maris. akinek 5 férje volt. Et ça peut continuer. És még továbbiak vannak hátra. Je veux faire une réflexion là-dessus. Erről szeretnék elgondolkodni. Jésus, homme non conventionnel. Jézus nem konvencionális ember. Il n'entre pas dans les catégories. Nem fér bele a kategóriákba. On n'arrivera jamais à le classer. Soha nem fogjuk tudni őt valahova behelyezni. Il est libre. Szabad. Szabad. Homme, femme, juif, samaritain, Férfi, nő, zsidó, szamáriai, ça ne l'intéresse pas. ez nem érdekes. Juste, pécheur, ça ne l'intéresse pas. Igen, igaz vagy bűnös, mindez nem érdekli. Ce qu'il voit en moi, c'est l'être humain. Bennem az embert látja. Ce qu'il voit en moi, c'est ce trésor caché en moi. Bennem az elrejtett kincset látja. Et hier encore, je vous disais que de vous concentrer sur le positif en vous. Tegnap mondtam is, hogy próbáljatok a magatokban lévő pozitívumokra koncentrálni. Sur ce trésor que vous portez au fond de vous. Arra a kincsre, amit önmagatokban hordoztok. Sur ce trésor que vous êtes. Arra a kincsre, amik ti magatok vagytok. Vous êtes non seulement précieux aux yeux de Dieu, mais précieux, tout simplement précieux. Nem csak becsesek vagytok az Úr szemében, hanem egyszerűen csak értékesek vagytok. Il y a en vous un trésor. Kincs van bennetek. J'ai un ami à moi belge qui appelait sa femme mon trésor. Van egy belga barátom, aki a feleségét mindig úgy szólította, hogy kincsem. Ça c'est l'amour. Ez a szeretet. Et si c'est l'amour, on ne peut pas changer de partenaire comme on change de chemise. Hogyha ez a szeretet, akkor nem váltogathatjuk úgy a partnerünket, ahogy az inget váltják. C'est pourquoi aujourd'hui beaucoup ne comprennent plus l'amour. Ezért nagyon sokan már nem értik, hogy mi a szeretet. L'amour est un frisson dans le dos. A szeretet az, amikor megborzong a hátunk. L'amour est une jouissance à deux. A szeretet az kettesben eltöltött élvezet. L'amour est une expérience passagère. A szeretet futó tapasztalat. L'amour a été dévalué, dégradé, profané. A szeretet leértékelődött, profanizálódott. Je voudrais réfléchir davantage sur cette idée de Jésus, homme non conventionnel. Szeretnék egy kicsit elidőzni annál a gondolatnál, hogy Jézus nem konvencionális ember. Jésus, homme libre. Jézus szabad ember. C'est un des aspects que j'aime le plus en Jésus. Én Jézusnak ezt az oldalát szeretem a leginkább. Cette liberté. Ezt a szabadságot. Total. Teljes szabadságot. Vis-à-vis de sa mère, Az édesanyjával kapcsolatban is, de son père Joseph, Józseffel, az apjával is. à 12 ans, 12 évesen il prend son indépendance már kezd függetlenné válni. pour affirmer que au-dessus des parents, il y a quelque chose de plus grand. Hogy jelezze, hogy a szülein kívül van valaki nagyobb. Quelqu'un de plus grand. Valaki nagyobb. Rappelez-vous cette phrase de Khalil Gibran dans son livre Le Prophète. Emlékezzetek csak Zsibránnak a Próféta című könyvére. Vos enfants ne sont pas vos enfants. A gyermekeitek nem a ti gyermekeitek. Ne mettez pas la main dessus. Ne tegyétek rájuk a kezeteket. Ne les possédez pas comme on possède une chose. Ne birtokoljátok őket, mint valami tárgyat.
Et je dirais d'une certaine manière aussi, votre époux, votre épouse n'est pas à vous. Azt is mondhatom, hogy valamilyen módon a férjetek, a feleségetek nem a tiétek. Il dit ma femme, A feleségem, mon mari, férjem, ma propriété. az én tulajdonom. Oui, c'est juste par certains côtés, Igen, valamilyen oldalról igaz, mais elle n'est pas ta propriété comme ton compte en banque. de nem úgy a tulajdonod, mint a bankszámlád. Et alors, Jésus est libre. Jézus szabad. Je dis par rapport à ses parents, Nem csak ugye a szüleivel, par rapport à ses disciples. a tanítványaival Quelquefois, il les engueule comme c'est pas possible. kapcsolatban, hiszen néha úgy leszúrja őket, hogy az hihetetlen. Même Pierre, Még Pétert is, pauvre Pierre, szegény Péter. qu'est-ce qu'il en a pris? Hú, meg mit kapott tőle? Eh bien, et puis les pharisiens, De a farizeusoktól is. les hommes de religion, A vallás emberei, les hommes respectables, tiszteletre méltó emberek. ils s'en fichent. Pour lui, ce qui compte, c'est la vérité. Hát nem érdeklik őt csak az igazság érdekli. Je suis venu rendre témoignage à la vérité. Én az igazságról akarok tanúságot tenni. Et quelquefois, je prends un peu la même attitude que lui. Néha ugyanolyan attitűdöt veszek föl, mint ő. Non conventionnel, Nem konvencionálisak. politiquement incorrect. Politikailag inkorrektet. Je dis les choses, paf, comme ça. Kimondom a dolgokat úgy, ahogy vannak. Je ne mets pas de gants, je n'entoure pas la vérité de toutes sortes de précautions. Non. Nem csomagolom be, és nem teszek rá mindenféle elővigyázatossági szallagot. La vérité vous rendra libre. Az igazság szabaddá tesz. Hier encore à la télévision à Budapest, Tegnap Budapesten a tévében je disais ceci, tout dialogue qui n'est pas basé sur la vérité est un dialogue condamné à mort. azt mondtam, hogy minden olyan párbeszéd, amely nem az igazságra épül, az halálra ítélt párbeszéd. C'est le dialogue interreligieux, n'aboutit pas, Ha a vallások közötti párbeszéd, c'est que on n'ose pas dire les choses vraies comme elles sont. nem vezet semmire, hogyha nem mondjuk ki a dolgokat úgy, ahogy vannak. Et Jésus n'a pas cédé à cette tentation. És Jézus nem esett a kísértések áldozatául. Et il en est mort, Bele is halt. à 33 ans. 33 évesen. S'il avait pu dire les choses de façon plus gentille, il aurait vécu jusqu'à 80 ans. Hogyha egy kicsit finomabban csomagolva adta volna elő a dolgait, akkor 88 éves koráig is érhetett volna. Non, la vérité ne peut pas être tue. On ne peut pas se taire. Igen, ja, de az igazságot nem lehet elhallgatni. Ce qui nous manque aujourd'hui, c'est la vérité. Ami ma hiányzik, az az igazság. Quand on parle de dialogue ou de rapprochement, Amikor párbeszédről vagy közeledésről van szó, on doit baser tout cela sur la vérité. akkor mindezt az igazságra kell építeni. Et c'est pourquoi Jésus, qui est venu rendre témoignage à la vérité, Ezért Jézus, aki az igazságról akart tanúságot tenni, ne se laisse pas arrêter par des conventions, nem hagyja, hogy a konvenciók megállítsák. ni par l'opinion. Se a közvélemény. Et là, réfléchissons. Gondoljuk csak át. Suis-je libre par Oui. rapport à l'opinion des autres? Vajon én szabad vagyok-e, független vagyok-e az emberek véleményétől? Est-ce que ce qu'on a dit de moi va changer mon attitude? Vajon az, amit rólam mondanak, megváltoztatja a hozzáállásomat? Est-ce que mes décisions, mon comportement sont liés à ce qu'on va dire de moi? Vajon a döntésemet, a viselkedésemet befolyásolja az, hogy mit szólnak majd hozzá? Est-ce que ma référence est eux ou bien la vérité?
a vonatkoztatási ponton vajon ők, vagy az igazság. Et si cette vérité est là et qu'elle me brûle la langue, il faut parler. És ha az igazság ott van bennem, és égeti a nyelvemet, akkor beszélnem kell. Oui. Jésus est comme ça. Igen, Jézus ilyen. Et nous devons être comme ça. És nekünk is ilyenné kell válnunk. Qu'on vous monte au sommet ou qu'on vous descende dans l'abîme, aucune importance. Akár magasba emelnek titeket, akár a mélybe taszítanak, nincs jelentősége. Car les gens qui vous ont placé au sommet, demain vont plonger dans l'abîme. Mert az emberek, akik néha olyan magasra emelnek titeket, egy kicsivel később már letaszítanak onnan. Je pense au dimanche des Rameaux. A virágvasárnapra gondolok. Le peuple est là, en liesse, béni soit celui qui vient au nom du Seigneur. Oh! Ott van a tömeg, áldott, aki az Úr nevében jő. Jésus, au fond de lui, sourit Jézus úgy magában mosolyog, ou pleure. vagy talán sír. Parce qu'il sait très bien que 4 jours plus tard, ce même peuple va demander sa mort. Mert pontosan tudja, hogy 4 nappal később ugyanez a tömeg a halálát kívánja. L'opinion. A közvélemény. L'opinion. A közvélemény. Ce qu'on dit de moi. Az, amit rólam mondanak. Soyons libres par rapport à ce que les gens disent de moi. Váljunk szabaddá attól, amit az emberek mondanak rólunk. Fixons notre regard sur cette vérité qui nous habite. A tekintetüket szögezzük arra az igazságra, amely bennünk lakozik. Et ne nous trahissons jamais. És akkor nem fogunk soha tévedni. Je reviens à la Samaritaine. Szeretnék visszatérni a szamáriai asszonyhoz. J'aime bien faire des digressions, Szeretek kitérőket tenni, mais je reviens quand même au thème. de azért visszatérek a témánkhoz. En parlant à cette femme samaritaine et pécheresse, Amikor ezzel a bűnös szamáriai asszonnyal beszél, Dieu franchit un abîme. az Isten átlép egy szakadékon. Dieu franchit 3 abîmes. Sőt, 3 szakadékon. Je vous donne un exemple. Mondok egy példát. En Égypte, nous avons ce qu'on appelle les chiffonniers, c'est-à-dire ceux qui ramassent les poubelles et les ordures. Egyiptomban vannak nálunk a kukázók, akik kiszedik a szemétből a használható dolgokat. On les appelle les zabalines. Hogy hívják ezeket? Zabalines. C'est-à-dire Zabrálók. Jó. alors, ils sont très méprisés Nagyon-nagyon-nagyon lenézik őket. parce qu'ils sont sales, Piszkosak, ils sentent mauvais. büdösek, Et une des pires insultes qu'on puisse adresser à quelqu'un, c'est de lui dire Zabal. és hogyha a legcsúnyábban meg akarunk valakit sérteni, akkor azt mondjuk rá, hogy zabráló. Et pour vous donner un petit exemple, Hogy egy kis példát mondjak, un de nos jeunes jésuites, az egyik fiatal jezsuitánk pendant son noviciat, a noviciátusa során a été envoyé pour faire ce qu'on appelle un expériment d'1 mois. arra kapott megbízást, hogy egy ilyen 1 hónapos szakmai gyakorlatot végezzen. Et il a choisi d'être avec les Zabalines. És úgy döntött, hogy elmegy így a kukázók közé. Et il se lève à 4 heures du matin Hajnali 4-kor kelt föl, sur une petite charrette qui marche comme elle peut. és egy ilyen kis kocsin, amelyik éppen hogy csak valamennyire haladt, Avec 2 ânes, 2 kis szamárral, un grand, un egy petit, nagyobb, egy kisebb, et il traverse les rues, megy az utcákon keresztül, il s'arrête devant les maisons, megáll a házaknál, il vide les poubelles kiüríti a et kukájukat, il continue. és így megy tovább. Et il me racontait comment, étant assis à côté de son compagnon, És elmesélte, hogy ahogy ott ült a társa mellett, il m'a dit, jamais je ne me suis senti
aussi méprisé que dans cette tournée matinale des poubelles. Azt mondta nekem, hogy soha nem éreztem magam olyan megvetettnek, mint az alatt a reggeli körút alatt. Le regard des gens sur moi, horrible. Az emberek tekintete rettenetes volt. On ne les regarde même pas. Sőt, még rájuk se pillantottak. Eh bien, je ne sais pas si vous avez entendu parler de Sœur Emmanuelle. Nem tudom, hallottatok-e Emmanuel nővérről? C'était une professeure de philosophie à Alexandrie, Alexandriai filozófia professzor volt, auprès de filles de la haute société. a magas társadalmi osztály leányai között tanított, Et un jour, elle fait avec eux un voyage au bord de la mer, és egyszer a tengerpartra utazott velük, une semaine de vacances, egy egyhetes vakációra, dans laquelle ces filles ont dépensé énormément pour s'amuser. melynek során ezek a lányok nagyon sok pénzt költöttek szórakozásra. Et au retour, elle leur dit, écoutez, vous avez pris des vacances, És aztán utána azt mondta nekik, hogy nézzétek, most nyaraltatok, peut-être qu'on peut offrir des vacances aux pauvres autour de nous. most esetleg ugyanezt a nyaralást lehetővé tehetnénk a körülöttünk élő szegények számára is. Et elle fait passer un petit panier, És körbeadott egy kosárkát, et elle a reçu à peu près un demi-euro és körülbelül egy fél eurónyi összeg jött össze. pour 40 filles 40 lánytól, qui avaient dépensé, akik addig csak költekeztek. Alors, elle s'est mise en colère. Dühös lett. Elle a quitté son collège, Ott hagyta a gimnáziumot, elle a quitté sa chaire de philosophie, ott hagyta a filozófia tanári állását, et elle a décidé de vivre avec les invalides. és elhatározta, hogy a kukázók között fog élni. Et je l'ai rencontrée là-bas. És én ott találkoztam vele. 1 kilomètre avant d'arriver à l'endroit où elle se trouvait, j'étais suffoqué par l'odeur. Már 1 kilométernyire attól a helytől, ahol ő lakott, szinte folytogatott a szag. Et elle m'a amené dans sa chambrette, Bevitt a kis szobájába, au milieu des ordures. ott a szemétrakások között, Elle m'a montré son lit, megmutatta az ágyát, dans lequel elle est visitée chaque soir par des rats et des cafards. amelyet mindig meglátogattak éjszaka a patkányok és a poloskák. Et elle m'a dit, les toilettes sont au fond de la cour. És azt mondta, hogy a WC ott van az udvar végén. Une cour boueuse, pleine de boue, Ilyen sáros udvar volt, avec des cochons au milieu. ott disznók voltak, Elle doit se lever en pleine nuit pour traverser cette cour et aller faire ses besoins. éjszaka közepén ki kellett kelni az ágyából, kimenni keresztül ezen a sáros udvaron, és úgy mehetett el a WC-ig. Mais elle était heureuse. De boldog volt. C'est un peu l'exemple de Jésus. Ő egy kicsit Jézus példája. Il quitte son ciel merveilleux, Ott hagyja a csodálatos mennyországot, sa cour céleste, a mennyei birodalmat, pour descendre, hogy lejöjjön, pour être avec nous. velünk legyen. Dieu se fait proche. Isten közelivé válik. Je reviens à mon histoire de la Samaritaine. Visszatérek a szamáriai asszonyhoz. Là encore, Jésus lui tend la main. Jézus kinyújtja felé a kezét. Il prend l'initiative. Kezdeményez. Et il lui demande à boire. És inni kér tőle. Il lui demande à boire. Inni kér tőle. Lui qui est la source, il lui demande à boire. Ő, aki a forrás, ő kér inni. Et elle le regarde en lui disant, comment Az asszony ránéz és azt mondja, hogy toi qui es juif, te, aki zsidó vagy, tu me demandes à moi à boire à une femme samaritaine. te kérsz inni tőlem szamáriai asszonytól. Et Jésus lui dit, si tu savais le don de Dieu, Jézus azt mondja, hogy ha ismernéd Isten ajándékait, si tu savais le don de Dieu. ha ismernéd Isten ajándékát.
Nous ne savons pas, Nem ismerjük, nous ne comprenons pas nem értjük le don de Dieu. Isten ajándékát. Chacune de nous est un don de Dieu. Mindegyikünk Isten ajándéka. En grec, on dit Théodoros. Görögül úgy mondjuk Theodoros. Et notre nouveau pape copte en Égypte s'appelle Théodoros. Az új kopt pápánkat is úgy hívják, hogy Theodoros. Mais ce n'est pas lui seulement qui est Théodoros. De nem csak ő Theodoros, Moi, je suis un Théodoros. hanem én is Theodoros Je suis un vagyok. don de Dieu. Isten ajándéka vagyok. Si tu savais le don de Dieu, Ha ismernéd Isten ajándékát, nous ne savons pas. de nem ismerjük. Nous prenons notre vie comme chose normale. Úgy éljük az életünket, mintha egészen természetes lenne. La santé comme chose normale. Az egészség, mintha természetes lenne. La nourriture comme chose normale. A táplálék, mintha természetes La lenne. nature comme chose A normale. természet, mintha normális lenne. L'amour et l'amitié comme chose A normale. szeretet és a barátság, mintha normális dolog lenne. Il est bon pendant cette retraite de se rendre compte que rien n'est normal. De jó, ha ezen a lelki gyakorlaton ráébredünk, hogy semmi nem természetes. Que tout est don, Minden ajándék, grâce. kegyelem, Tout, minden, tout dans notre vie. minden az életünkben. Et rendre grâce, c'est reconnaître la source de la grâce. És hálát adni az azt jelenti, hogy fölismerni a kegyelem forrását. Je vous demande de découvrir le don de Dieu. Arra hívlak titeket, hogy föl Isten ajándékát. Et à quel point nous sommes des gens comblés. És hogy mennyire boldog emberek vagyunk. Et dans votre vision de vie aujourd'hui, És hogy a látásmódotok ma, où vous allez voir toutes les grâces que vous avez reçues, tehát hogy ma azt fogjátok áttekinteni, az összes kegyelmet, amit kaptatok az életetek során. et lui dire merci, És köszönetet mondtok érte. c'est justement ça, reconnaître le don de Dieu. Ez pont az, hogy fölismerjük az Isten ajándékát. Il y a un mot que j'aime beaucoup en français, Van egy francia szó, amit nagyon szeretek, et sans doute dans toutes les langues, és gondolom, hogy minden nyelven. c'est le mot grâce. Az a kegyelem szó. Grâce. Kegyelem. Le mot grâce vient le mot gratis. Gratis, c'est gratuit. A grász, kegyelem szó a gratisból, az ingyenből, ingyenességből jön. Gratuit. Ingyen van. Qu'est-ce que tu as payé pour avoir tout ce que tu as et tout ce que tu es? Mit fizettél azért, amit van és ami vagy? Rien. Semmit. Et malgré cela, És ennek ellenére nous ne savons pas reconnaître que tout cela est don, que tout cela est grâce. nem ismerjük föl, hogy minden ajándék, minden kegyelem. Nous vivons dans cette souveraine indépendance. Ebben a felsőséges függetlenségben élünk. Nous renions notre source. Megtagadjuk a forrásunkat. La prière, c'est, comme je vous disais hier, remonter à sa source. Az ima, ahogy tegnap is mondtam, az visszatérés a forráshoz. Reconnaître sa source. Felismerése a forrásnak. Et boire de cette source. És inni ebből a forrásból. Si tu savais le don de Dieu, ça veut dire quoi? Ha ismernéd Isten ajándékát, mit jelent ez? Ça veut dire que toute la richesse de Dieu m'est offerte sur un plateau. Az azt jelenti, hogy Isten minden ajándékát egy tálcán kínálja nekem. Tout ce que Dieu a et tout ce que Dieu est, il me dit, c'est à toi. Mindarra, Isten mindarra, amilyen van, és ami ő, azt mind fölkínálja nekem. Minden a tiéd. C'est à moi. Az enyém.
Comme dans un couple, tout ce qui est à moi est à toi. Mint a házaspárok esetében, hogy minden, ami a tiéd, az az enyém is. Comme dans une famille, les enfants, ils possèdent ce que possèdent les parents. Mint a családban, a gyerekek, hát azok van nekik is, ami a szüleiknek. Ils n'ont rien fait. Pedig semmit sem tettek Mais érte. voilà, ils reçoivent tout ça. De mégis mindent megkapnak. Et Dieu me dit, si tu savais le don de Dieu, És Isten azt mondja nekem, et hogy ce don, c'est moi. ha tudnád Isten, ha ismernéd Isten ajándékát, és Isten ajándéka én vagyok, Tout est à moi. és minden az enyém. Qui dit ça? Saint Jean de la Croix. Ki mondja ezt? Keresztes Szent János. Il dit, tout est à moi. Le ciel, la terre, les arbres, les forêts. Azt mondja, minden az enyém, az ég, a föld, a fák, a természet. Et Dieu est à moi. És Isten is az enyém. Oui. Et celui qui a compris cela fait des merveilles. Az, aki ezt megérti, csodákra képes. Parce qu'il est habité par la toute-puissance de Dieu. Hiszen Isten minden hatósággal lakozik benne. Encore un point. Még egy pont. La femme alors commence à discuter avec lui. Az asszony tehát elkezd vele beszélgetni. Vous savez, elle fait des petites manières. Ilyen kis... Alors, en disant, comment toi qui es juif, tu me demandes à moi à boire, femme samaritaine. Hogy lehet az, hogy te zsidó férfi létedre szóba állsz velem, szamáriai asszonnyal? Vous savez, quand on arrive au bord d'une décision ou d'un moment critique, décisif, Amikor döntéshelyzetbe kerülünk, amikor meghatározó pillanathoz érünk, on n'ose pas l'affronter. akkor nem igazán merünk belevágni, On tourne autour. hogy egy kicsit úgy körbejárjuk. Et Jésus lui a dit, celui qui boit de cette eau, És Jézus azt mondja, non, hogy pardon, Jésus lui dit, si tu savais le nom de Dieu, et celui qui te demande à boire, tehát azt mondja Jézus, hogy ha ismernéd Isten ajándékait is, az, aki inni kér tőled, peut-être que c'est toi qui lui aurais demandé à boire. attól talán inkább te kérhetnél inni. Et il t'aurait donné de l'eau vive. És akkor élő vizet adna neked. Az élet vizét adná neked. Et cette eau vive jaillit en toi en vie éternelle. És ez az élő víz állandóan felfakad benned az örök életre. La source n'est pas en haut. A forrás La source n'est pas en haut. nem ott odafönt van. La source n'est pas ailleurs. A forrás nem kívül van. La source est en moi. A forrás bennem van. Cette source qui jaillit en vie éternelle. És ebből a forrásból élő víz fakad. Elle veut jaillir, Akar fakadni, mais quelquefois nous mettons le bouchon dessus. de néha bedugaszoljuk. Eh bien, dans cette méditation, Az elmélkedésünkben nous allons relire, réfléchir sur cet épisode. újra átolvassuk, átgondoljuk ezt a történetet. Non pas simplement avec notre tête, És nem csak a fejünkkel, mais avec notre cœur. hanem a szívünkkel is. Et surtout, contempler Jésus. És főként Jézus szemléljétek. Contempler marchand, Ahogy halad, transpirant, izzad, fatigué, fáradt, assis sur le bord du puits, leül a kút szélére, attendant la femme, várja az asszony, le regardant, ránéz, lui parlant, beszél hozzá, et regardant et contemplant son dialogue avec elle. és szemléljük a beszélgetésüket. Et entrant dans le cœur de cette femme et dans le cœur de Jésus. És próbáljunk ennek az asszonynak a szívébe és Jézus szívébe is belehelyezkedni. Et en se disant finalement que cette femme c'est moi. És azt mondhatjuk magunknak végül, hogy ez az asszony én vagyok. Dieu m'attend. Isten vár rám.
tu as soif de moi. Isten rám szomjazik. Merci.